Sziasztok srácok, üdvözlet mindenkinek az újabb vlog videómba. Ma 2024. 4. hó 7-e? 8-a van? Mindjárt meglassom. 7-e van, vasárnap. Ma megyünk műtrágyát szórni. Kiszórjuk a vetések előtt a tallóra, és majd bele lesz kombinátorozva. De most egyelőre lepakoljuk azokat a műtrágyás zsákokat, ami nem kellenek. Hát már mint a pótkocsiról leszedjük őket, mert múltkor kihoztam. Úgyhogy ez lesz máma menet, aztán megyünk műtrágyát szórni. Hát szerintem már ilyen 20 hektárnyit fogunk elszórni. Gondolkoztam, hogy live-olom, de úgy döntöttem, hogy most mondom, egy nagyon hosszú nap lesz. Hát hosszú nap, hát úgymond, hogy sokat fogok utazni, nem nagyon fogom tudni figyelni a csetőt, azt gondoltam, mondom, akkor próbálok csinálni ebből egy vlog videót, vlog tartalmat, úgyhogy ennyi igazából. Úgyhogy gyertek és tartsatok velük!